Üdvözöllek benneteket a csatornámon. Aki mostanában figyelte a videóimat, az tudja, hogy idén 2023-ban vett a családunk egy elektromos autót, egy 40 kW-os Nissan Leaf-et, és ezzel kapcsolatosan csináltam már nektek pár hatótáv tesztet, viszont a külső és belső bemutatása elmaradt, úgyhogy most ezt szeretném számotokra pótolni. Na de akkor menjünk is bele. Amit tudni kell erről az autóról, egy 2020-as év végi N-konnektáról van szó, ami majdnem a legnagyobb felszereltség, egyen nagyobb felszereltség van, amiben egy-két extra van, de nekem arra különösebben nem volt szükségem, cserébe sokkal jobb áron lehetett megvásárolni. Ami egy fontos ismertető jele az autónak, hogy fekete, nagyon sok fehér jár belőle az utakon, mi szándékosan nem szerettünk volna a családdal feketét, ahonnan vettük, mondták is, hogy úristen, a fekete milyen meleg lesz, csak hát ezt jó embernek mondták, mert nekünk több fekete autónk is volt már, sőt inkább csak fekete autónk volt. Ez az elektromosnál abszolút nem jelent problémát, mivel az alkalmazáson keresztül le is tudjuk hűteni előre, tehát amikor jövünk egy bevásárló központból, akkor a kasszánál benyomjuk, hogy hűtse le az autót, és nem a 50-60-70 fokos autóba kell beülni, úgyhogy semmi hátránya nincs a fekete autónak, azon kívül, hogy amint lemossuk, letakarítjuk, azonnal poros 2 percen belül. Ezt szerintem majd most is lehet látni. Csináltam nektek egy csomó vágóképet a körös torokban, csak azért nem ott veszem most fel ezt a videót, mert füvet nyírnak, a partot csinálják, traktorral szántják a homokos partot. És még sorolhatnám, a kutyák ugatnak, az emberkék vágják a füvet, úgyhogy, de ez tök normális, mert egy nyaralóövezetről van szó, így most átjöttem a gát másik felére, itt cserébe sokkal jobban fúj a szél, remélem hallani fogjátok egyébként a videót. Le is állítom az autót, mert szeretném nektek megmutatni, hogy is lehet ezt az autót tölteni, mert ami különlegesség a legtöbb elektromos autóhoz képest, az az, hogy lehet otthoni 220-ról tölteni, vagy lehet gyors töltővel, SADEMO csatlakozóval tölteni. Megvan ennek az előnye és megvan a hátránya is. Az előnye az szerintem az, hogy sokkal kevesebb autó van szerelve SADEMO-val, vagy SADEMO töltővel, ezáltal sokszor találkozhatunk olyannal, hogy nagyon sok autótöltő foglalt, viszont a SADEMO töltő az pont nem, ezért tudunk azonnal tölteni. Viszont ami az előnye, az a hátránya is, mert viszont kevesebb töltő van ilyenből. Az országban sokkal elterjedtebb vagy ez az AC csatlakozó, vagy már a CCS, ami egy nagyon hasonló csatlakozó ehhez, ez nem tartalmazza, viszont még hátrányát soha nem láttuk egyébként, hogy nincs CCS-ünk, mindig valahogy meg tudjuk úgy oldani a töltést, hogy az gyors legyen, frankó legyen. Tehát azt lehet mondani, hogy lassan 10 000 kilométert mentünk, és erről is szeretnék majd számotokra egy videót készíteni. 10 000 kilométer alatt nem érzékeltük azt, hogy bármilyen hátrányunk származna abból, hogy elektromos autót vásároltunk, és nem egy benzines vagy dízelest. Amit tudni kell erről a széria felszereltségről, ebben már benne van a LED lámpa. Ha jól emlékszem, 2020. októbertől kezdték LED-del szerelni ezeket az autókat ezzel a felszereltséggel. Én mindenféleképpen LED-es fényszórót kerestem. Amit még tudni kell erről az autóról, hogy alapvetően 17-es felnivel van szerelve, ez a gyári felnie. Kaptam hozzá annól egy 16-os felnit is, téli gumikkal, tehát tök jó, mert csak a felnit kell cserélni, úgymond. Automatán behajtható visszapillantó tükrök vannak, amire a fórumokon tök sok panasz érkezett, hogy nyikorog, stb. Nekem semmilyen problémám nincs vele. Sokan ki is szokták ezért kapcsolni, hogy ne nyikorogjon. Nekem semmi baj, tök jól működik. És ami nekem kifejezetten tetszik, az az, hogy itt a kilincsnél, majd szúrok be egy vágóképet egyébként róla, van egy gomb, ezzel lehet kinyitni és becsukni az ajtót is. Tehát igazából nem kell elővenni a zsebünkből a kulcsot, vagy amikor fel vagyunk pakolva, és azt se tudjuk, hogy hol van a kocsi kulcsunk, elegendő a nyitáskor ezt megnyomni, és kész. Úgyhogy ez tök jó, és ilyenkor lehet is látni, nem mozog a tükör, akkor nyitódik ki a tükör becsukás után, hogyha elindítjuk az autót, úgyhogy fölöslegesen nem mozgatja a tükröket. Ez is tök frankó, és én kifejezetten szeretem, tényleg csak egy rövid gombnyomás. Ki van nyitva, vagy be van csukva az ajtó, úgyhogy nagyon szeretem ezt a funkcióját az autónak. Visszatérve a töltőkre, azt elfelejtettem mondani, hogy a villámtöltőn, tehát a SADEMO töltőn, amit mutattam, az a nagyobb töltő, azon 50 kW-tal lehet tölteni az autót, durván 1 óra alatt lehet feltölteni,
de én 20%-ról szoktam olyan 40 perc alatt satsz per kb. Feltolni, 100%-ra a kisebb az AC töltő, ott pedig attól függ, hogy otthon töltünk 220-ról, vagy egy Mobility-n töltünk egyfázisról. Az otthoni töltőn durván olyan 15 óra alatt lehet feltölteni konnektorról. Ha beállunk egy töltő oszlopról, ott nem 2,3 kW-tal lehet tölteni, hanem 6,6-tal, így van, kb. 6 és 7 között szokott tölteni, az olyan 5 óra alatt durván fel szokta tolni, de nulláról még soha nem töltöttem, tehát a nulláról 100-ig ezt nem tudom megmondani, de durván én olyan 20%-nál szoktam feltenni, és mint mondtam, olyan 5 és fél óra alatt szokott feltölteni. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy ha úgy tervezünk, hogy legyen töltő a közelünkben a célállomásnál, akkor ezzel semmi gond nincs. Ami fontos, hogy mi ezt családi autónak vettük, és fontos szempont volt, hogy jól pakolható legyen. Van egy egyéves kislányunk, és kényelmesen elférjünk benne. Na most mindjárt megmutatom nektek a csomagteret, hogy az is tök jól pakolható és egész nagy, tehát nem kell azzal szemben, hogy befér egy babakocsi vagy bármi, de gyerünk hátra. És itt is vagyunk hátul, és nem automatán nyitódik és csukódik az ajtó, viszont nekem ezzel nincs problémám, mert talán egyszer volt olyan autóm, hogy az automata volt, hozzá vagyok szokva. Valószínűleg, hogyha évek óta használják automata csomagtértető ajtót, akkor ez zavarna, most engem nem zavar. Remélem jól látható a videón, de hogy is szemléltessen, van itt egy-két cuccom. Hát, hogyha így bedugom a karom, akkor lehet látni. Nem vagyok egy alacsony srác, de tök mély egyébként a csomagtere, és ami fontos, hogy nem síkban van, hanem lentebb van a csomagtér, így érhető el az, hogy 438 literes csomagtartója van, hogyha ezt a kalaptartót levesszük, tökre elég, mentünk már vele nagyon-nagyon megpakolva, tényleg a rollerem benne volt, a gyereknek a babakocsia, meg egy 3-4 napnyi cuccunk benne volt, úgyhogy tényleg tök jól pakolható. Szerintem ez tök előnyös egy ilyen autónál, és nálunk nagyon fontos szempont volt, hogy jól pakolható legyen a hátulja. De akkor nézzük meg a hátsó üléseket, mert az is egy szempont volt, hogy ne kelljen így összekucorogni, amikor beülünk hátra. Nézzük hátul, hogy mennyi helyünk van. Most úgy van beállítva az ülés, hogy én 186 centi vagyok durván, és lehet látni, hogy mennyi hely van, még egy kis arasznyi hely van majdnem, úgyhogy viszonylag azt lehet mondani, hogy kényelmesen elférek hátul. Egyedül annyi, hogy a padló lemeze magasabban van, mint a többi autónak, ugye ez az akkumulátor miatt, mert itt a hátsó ülések alatt található meg az akupakja, úgyhogy hát azt nem mondom, hogy 5-en kényelmesen elférnek benne, de amúgy azt tudom mondani, hogy szerintem 4 embernek halálkényelmes egyébként ez az autó, és ami még fontos, ezt most itt pont nem látjátok, de majd bevágom vágóképnek, található itt hátul 2 darab USB csatlakozó, és amivel egy olyan extrát ad ez az autó, amit nagyon sok prémium kategória sem tud, hogy hátul is van ülésfűtése, ami elég menő szerintem, és a másik az, hogy elektromos autóként így még hatékonyabb tud lenni, hogy télen nem a teret fűtjük, hanem az üléseket. Tehát ez még hatékonyabbá teszi az autót, de mondom, teszek be róla vágóképet. Oké, menjünk előre. Na, sikerült beállítani a kamerát hátra, úgyhogy be is indítom az autót, hogy egy kis klímát kapjunk már, meg így egy picit meg tudom mutatni az egész autónak a rendszerét. Ami első beülésre tök meglepő szerintem, hogy nem ilyen kopogós műanyagok, és nem, tehát van kopogós műanyag persze, bár nagyon-nagyon minimális, tehát ez sem az, ez abszolút nem is műanyag, hanem ilyen bőrborítás, ez sem kopogós, egy picit talán kopog, de abszolút nem vészes szerintem az anyag használata, sőt amúgy szerintem tök jó, és ezen az áron, hogy elektromos autót kapunk, tök rendben van szerintem. Na és akkor amit tudni kell így a belsőről, először is van egy multifunkcionális kormányunk, van egy nagyobb kijelzőnk, és van egy félig digitális, félig analóg kijelzőnk a kormány mögött. Tök fura, mert hogyha ezt nézzük, bár nem tudom mennyit láttok belőle, szerintem leginkább semmit, de az a lényeg, hogy brutál sok adat elérhető egyébként, viszont amit tudni kell, hogy ez angol. Ez pedig magyar, és nem is lehet átállítani, tehát ennek a nyelvét át lehet állítani, magyar, angol, stb. Ezt a kormány mögötti műszerfalat viszont csak angolra tudom állítani, meg más egyéb nyelvekre, magyarra nem.
Na de mindegy, nem olyan vészes, egyébként tök elviselhető, hogy nem magyar. Ami fontosabb, hogy ez viszont magyar. Mindjárt fel is dobom a telómat, hogy lássátok. Ami lényeges, hogy van benne CarPlay. Én nem is akartam olyan autót venni, amiben ma már nincs CarPlay. Szerintem egy tök alap felszereltség ma már, hogy a telefonodat ki tud tükrözni, láss egy Waze-t, egy Spotify-t, bármit ki tud tükrözni, és akár tényleg telefonon is tudjál róla. Egyetlen egy hátulütője van talán, hogy kábellel tud csak csatlakozni. Ez talán hátrány, talán előny, jó kérdés, így igazából tud tölteni, hogyha kábelre dugod fel, ennyi előnye talán van. Jók ezek a fakkok, amiben lehet pakolni, van egy könyöklőnk, oda is tök sok minden elfér, van pohártartó, van itt is ide a telefonomat szoktam rakni, meg az ajtóba is lehet pakolni, szerintem ez tök rendben van, és akkor át is raklak benneteket ide, mert innentől kezdve inkább adatokról beszélnék, mint a felszereltségről vagy bármiről. És akkor ez már az a kamerakép, amit megszokhattatok a tesztek során, mert, mint mondtam, csináltam több tesztet is, munkába járósat országúton, csináltam egy ilyen hétvégi kiruccanásról is videót, csináltam már Csongrád-Budapest autópályán hatótávtesztet. Ha érdekel benneteket, akkor majd ide be fogom linkelni a felső sarokban, és akkor nézzétek meg azokat is, és készülök még nektek elektromos autós tartalommal. Ami fontos volt számunkra, hogy elektromos autót vegyünk mindenféleképpen, otthonról tudjuk napelemről tölteni, be tudok állni a garázsba, és egy éjszaka alatt szinte azt látom, hogy 0-ról 100-ra fel is tud tölteni, úgyhogy ennek köszönhetően nagyon sokat spóroltam vele, mert egy Csongrád és Szeged 60 km van, oda-vissza 120, napi szinten megjárni ez benzines autóval, jelentősen több költségbe kerül, mint egy elektromos autóval. Durván azt lehet mondani, hogy 15 kW-os fogyasztása van ennek az autónak 100 km-en, ami azt jelenti, hogy 1000-1100 forintból jártam meg oda-vissza egy utat, még hogyha 70 forintos villanyszámlával is számolunk, hogy áramköltséggel számolunk, cserébe ez benzinköltségbe 3500 forint alatt sehogy sem tudott kijönni, úgyhogy nekem ez egy nagyon-nagyon fontos dolog volt, hogy ez így történjen meg. Menjünk egyet, kerüljünk egy kört, de nagyon jól tudjátok, hogy már a belsejét, meg a számokról beszéltünk, úgyhogy most különösen a fogyasztásról és ezekről nem is nagyon szeretnék beszélni, mert nincs úgymond miről tényleg, mindent tudtok, ami tényleg az autópályás tempó vagy bármi. Amit még én kifejezetten szeretek ebben az autóban, rohadt csendes, de szerintem ez az elektromos autóknak a 100%-áról elmondható. Tényleg egy benzines vagy dízeles autó után nagyon fura lehet átülni ilyen autóba, viszont cserébe baromi kényelmes, és percek alatt hozzá lehet szokni. Papíron egyébként 8 másodperc alatt gyorsul fel 0-ról 100-ra. Most, ha például egy Teslahoz hasonlítjuk, ez jelentősen kevesebb, viszont az a durva, hogy közlekedni vele tényleg egy élmény, és sokszor azt érzed, hogy nem előző, hanem kikerülsz autókat. Mindenféle nagy képűség nélkül tényleg olyan gyorsulás van benne, ha most nyomok egy padlót, akkor azonnal megugrik, és már is 60-nal mentünk. Tehát tök durva, és ez ami óriási különbség egy benzines vagy egy dízeles autóhoz képest. Ahogy néztem a műszaki leírását, 144-jel tud menni hivatalosan, ezt is leteszteltem az egyik videómban, majd belinkelem ezt is fent. Ez nagy vonalakban fedi amúgy a valóságot, de Waze alapján olyan 148-150-et ki tudtam belőle passzírozni. Én úgy gondolom, hogy aki elektromos autót vesz, nem az a legfontosabb, hogy milyen gyorsan tud menni. Akinek ez a legfontosabb, az tényleg vegyen Teslát, hajrá! Most azon gondolkodom, hogy mi az, amit még el kellett volna esetleg mondani, és hasznos infó lehet számotokra, de most, hogy így gondolkodom, ja tényleg, most, hogy így megyek, tök jó eszembe is jutott, és látom, hogy elől és hátul is van benne kamera, tehát nagyon sok autóban csak tolató kamera van, ebben van elől is kamera, és ami tök hasznos lehet, az az, hogy van itt a műszerfalon, vagy ezen a kijelző mellett egy kameragomb, ha ezt megnyomjuk, akkor az első kamerát mutatja automatán. Ez mondjuk egy parkolásnál tök hasznos lehet, úgyhogy ez egy olyan újítás, ami nagyon sok autóban nincs benne, de szerintem tök hasznos tud lenni,
Mindezek mellett természetesen van parkolóradar is benne, meg tolatóradar is benne, tehát nem csak látod, hanem hallod is, meg csipog, meg mindent csinál, amit csak el tudsz képzelni. Van benne holtérfigyelő, ami még nagyon-nagyon hasznos tud lenni. Lehet nélküle élni, de amúgy tényleg, hogyha van, akkor rohadt hasznos tud lenni, hogy ne húzz rá bárki másra a kormányt. Ami talán az egyik legjobb funkció, és nem feltétlenül az, hogy halk az autó, vagy bármi, hanem az, hogy telefonról elő lehet hűteni, vagy fűteni. Tehát télen, amikor baromi hideg van, mínusz 5-10 fok van, akkor simán fel tudod fűteni az autót, és nyáron ugyanezt meg tudod csinálni, csak akkor le tudod hűteni. Tehát, hogyha kint 30 fok van az autóban, meg 40-50 fok van, akkor le tudod hűteni akkor, amikor szeretnél beleülni. Ez tök hasznos szerintem, úgyhogy talán ez a legnagyobb kincs az elektromos autózásba, meg az ár, mert jelentősen olcsóbban tudjuk megjárni az adott útszakaszt, mint egy másmilyen meghajtású autóval. Úgyhogy jövök majd egy 10 000-es teszttel, hogy miket tapasztaltam 10 000 km alatt, előnyök, hátrányok, de hogyha bármilyen kérdésetek van az autóval kapcsolatban, akkor írjatok nyugodtan, válaszolni fogok kommentben mindenre. Ennyi jutott most eszembe, bocs, hogyha valami olyan fontosabbat kihagytam, de tényleg azt tudom mondani, hogy ez az autó napi használatra tök rendben van, hatótávban tényleg azt tudom mondani, hogy 200 km felett attól függően, hogy milyen útszakaszon és hogy mennyire szeretünk gyorsulgatni, vagy gyorsan menni, változó kilométer, de mondom 200-at stabil. Papíron, ha jól tudom, 270-et írnak, vagy mondanak. Én még 270-et nem tudtam belőle kiszedni, 220, 240, egyébként ez viszont simán lehozható úgy is, hogyha tényleg bátran előzgetünk, úgyhogy én csak buzdítani tudlak benneteket, hogy vegyetek ilyen autót. Szerintem az ára is tök rendben van. Meg kell nézni persze rajta dolgokat, hogy ne vásároljunk úgymond be, de tényleg nagyon jó autók elérhetőek a használt autón is. Nyilván nem a legolcsóbbat kell megvenni, mert általában azoknak lehet bármilyen problémája, de nem is a legdrágábbat. Úgyhogy ma már újonnan egyébként egy ilyen autót sokkal-sokkal drágább megvenni, mert ahogy néztem a Nissannak a honlapján, 13, 4, 5, 6 millió forint egy ilyen autó, és hogyha már tényleg a nagyobb aksival az extrábbat akarjuk megvenni, akkor 20 millió körül karcolja a plafont, úgyhogy hát 20 millióért már szerintem amúgy más kaliberű autót is lehet venni, tényleg a Hyundai-tól, a Teslától, és még sorolhatnám, tényleg 20 millióért már nagyon sokféle autót lehet venni, gyorsabb töltéssel, de én úgy gondolom, hogy 10 millió forint alatt ez az autó ez egy tök jó választás, úgyhogy ezt bátran merem ajánlani. Azt lehet mondani, hogy cserben nem hagyott még, úgyhogy tényleg vegyetek Nissan Leaf-et, mert egy tök jó autó. Na, így is már túlhúztam a beszélgetést, úgyhogy nem szeretnék ilyen hosszú videót csinálni, úgyhogy üres beszél legyen benne, úgyhogy ezt most le is zárom. Aki megnézte eddig a videót, annak nagyon szépen köszönöm a figyelmet, találkozunk a következő videómban, köszönöm szépen a figyelmet, és sziasztok!